Hello, hello, sziasztok! Én Márk vagy Nixi vagyok, és folytatni fogjuk a Cyberpunkot. Ugye legutóbb ott hagytuk abba, hogy megbeszéltük Aaronnal, itt a boxolós faszival, hogy segítünk neki. Úgyhogy ezt fogjuk gyorsan tenni, aztán utána folytatjuk tényleg a főküldetést. Van egy képességpontunk. Akkor azt rá is tudjuk elvileg tenni erre. Így van. Na és akkor így most már mehet a kardozás ezerrel. Szóval, ja igen, tehát utána folytatni fogjuk a főküldetését a DLC-nek. Úgyhogy meglátjuk, hogy milyen hamar tudunk haladni itt a dolgokkal. Ezeknek mindenük van, Minotaur, Wyvern, Exapáncélok, körtornyok, mesterlövészekkel, vagy szerzünk valonnan bombabiztos infókat, vagy hagyományos módon nem tudunk bejutni. Ez nem igazán lelkesít, különösen egy ilyen szuper gémtől nyugi találok valamit bombabiztos, nem ez az első alkalom, hogy betörök posztos. Visszautal. Jó, nos, hívjunk egy autót, nem tudom melyik autó van most aktívan. Ja, hát ki hitte volna. A Caliburn. Szól közben a pomponsít. Kell lennél jobb vasárnap? Gyerünk. Vaj, megy az autós üldözés is. Óvatosan, srácok. Kellene betartani a crest, meg ilyenek. Kicsit sötét van, de azért nem várok nappalig, mert ha jól emlékszem, ez a küldetés így is úgy is vissza. Így is úgy is STV változtatja az időt, ha jól emlékszem, úgyhogy igazából teljesen fölösleges. Na de, meg is érkeztünk. Dogtown ennyiből jó, hogy nagyon hamar oda lehet érni mindenhova. Okay, waiting. V! Így van, este van. Szevasz, Aaron. It's good to see you. This way. Terra Cognita. Impressive, Te menőn néz ki ez a kard. as I see it. Meh. City center post-apocalypse or Pacifica on steroids. Pacifica's a rotting corpse. Dogtown's vibrant. With Terra Cognita as its crown fucking jewel. Ide valósi vagy? Hoppá. Must really like the place. Hung out in DT while my dad worked construction here. When that all went bust, we moved outside the wall. Back inside Kis by the háttérsztori. when I left the gang. Érdekes időtöltés. Big building there. The men's clinics around the back. Ó. Tényleg jó nagy épület. Na mondja, de csipók. Hold up. One other thing I need to say. Figyelek. Go ahead, spit it. Truth is, animals fix my fights. Angie, Animals Alpha, she decide which round I go down in. Chip in my head lets her do that. Fuck. Inner ear disruptor. Flip the switch, I flop over like a fish stood on its tail. Aha. És akkor valószínűleg ezért akarsz ez a specifikus tech dokihoz jönni. Want the chip removed by the guy who installed it. Yeah. And want it done today too. Wanted to Abszolút be a világos boxer. itt a dolog. They turned me into a punchline. I take a dive now, nobody will want to give me another fight. It's my last chance. Let's make sure it's not wasted then. Na, jussunk el Damir klinikájára. Viszont így, hogy a boxmeccseket lenyomtuk, Tons of bodies guarding the place. nem biztos, hogy... Any idea how we get in to see the mayor? Not yet, but I'll figure something out. Megoldjuk, nyugi. Aha, itt van egy akna. Azt kiszedjük.
Na, olyan be tudunk valahogy jutni, úgyhogy ne kelljen az őrökkel. Hogy akarok egyet... Zavar egyáltalán, hogyha az őrökkel harcolunk? Lehet, hogy annyira nem is. Bár mondjuk... Talán itt valahogy be tudunk úgy jutni, hogy ne... Hoppá. Hát itt... Le fogunk bukni, úgy látom. De lehet, hogy ez engem annyira nem is érdekel. Nem ezt akartam. Mármint, hogy ezt akartam, de nem gondoltam volna, hogy Vi beleugrik a szöges drótba. Így né. Aha, már is itt megjelent fent az objective marker. Vannak a skacok. Rest of what? Don't fuck with me, Tune. Hát ezek itt el lettek intézve. Egy kamera, azt egyenlőre nem tudjuk kikapcsolni, most már ki tudjuk. Ott voltak nála a komoly lootok, nézzük csak. Még itt tördelni kell egy kicsit. Így. Ezt már szeretem. Ott van még egy passzi. Várunk egy kicsit, még át tudom venni a vezérlést a kamera felett. Ami most van. És körbenézünk egy kicsit. Hmm. 43.00. Van itt még valami más felirat? Nem, de nehéz fiúk vannak még. Emberünk egyik helyről mászkál a másikra. Ennyi a feladata. Nem tudunk itt átmászni valahogy? Nem igazán. Mi? Nem vesztek észre. Ó, itt egy létre. Ez olyan hova visz? Egy zárt ajtó, amihez nincs elég erő, hogy kinyissuk. Itt mondja el, hogy fel van írva itt a terminál mögé a kód. Ugye ezt láttuk. 43.00. Hogyne?
Damn. Prime view. Careful. Got a guard. Quite a place. What is it? Leftovers of a future that never happened. Ó, van itt még kamera. Nézzünk csak körül. Mesterlövész. Úgy, vannak egy páran azért. Az ott mi? Az is egy kamera, jó. Ezek rohadt sokan lesznek itt. Minden esetre megpróbálunk lopakodni egyet. Ja, itt van Damir. Őt keressük, nem? Varjú. Érdekes neveik vannak. Azt elhatják, nagyon sokan vannak. Hát jó. Megpróbálunk lopakodni. Viszont az a mesterlövész, ahhoz nagyon nincs jó helyem. Who's there for fuck's sake? Demir's clinic. Top floor. Ó, van nyugi. We have fresh batch from Europe. Damir wanted it right away. Why are you waiting? Take it to him. Cool your heels. I want to take a look first. Damir won't care. Berejtjük ide a faszit. My dad worked construction here, you know. Used to say terror got me. Rohadtul nem érdekel Éron köz. Stuff a legend. Kérdés az, hogy jutok föl? Whereas, it's where rusty old tech comes to die. That's what usually happens to the legends in NC. Megpróbáljuk egy kicsit elrejteni itt az embereket. Ezt föl se veszem. Na, itt egy létre. I keep thinking about that house, or that hallway. So dark, Almost there. and those strange Just a voices, hop, skip and a jump. and that cold air. Все в Itt этой nagyon стране, figyelnek. слава богу. Даже архитектура. But that hallway shouldn't have been there. I saw the blueprints. Maybe the house was haunted. No. Nincs kedvük elfordulni, mi? Túl jó őrök ahhoz, mi? Mi van akkor, ha csinálok egy ilyet? Az melyik? Feném. Nem azt tereli el, amelyiket szerettem volna. Minden esetre mentek egyet gyorsan, és kipróbálunk valamit. Hogy? Szétosonjuk őket. What about that villa fort you got down there? Sell it yet? Ojjjjjj. Mess inside, as if two people fucked and then threw up everywhere, or the other way around. People are fucking pigs. Igen. Na de. Kérdés az, hogy itt föl tudok-e menni. Aha, ott van az a kis emelkedő, ott dupla ugrással tudja, hogy föl tudunk mászni. Csak meg kéne várni. Még ezek itt ketten. Kicsit máshogy pozícionálják magukat. Tisztítógép, nézzük. What?
Ó, Aaron is beszáll a buliba, az jó. Nagyban megkönnyíti akkor a dolgunkat, nem tudom az előbb miért nem csinált ilyet, vagy lehet, hogy csak nem volt rá alkalom. Na, itt fölöttünk van valaki. Mentünk egyet. Nem meglátjuk. Mi volt ez a plocsanás hang? Az a mesterlövész ott nekem nagyon nem szimpatikus, úgyhogy megpróbálom elterelni a figyelmét. Úgyni. Ez a beszéd. Ez a beszéd. Recess, boys. Azaz fordulj csak el. Kapta halt. This is it. Now comes the tough bit. Ez volt a nehezebbik rész, vagy ez lesz a nehezebbik rész? Akkor ez mi volt szerinted te? Okos tojás. Adam! Demir. Na, erre kíváncsi Been a leszek. while. You know why I'm here. I told you not to come, man. Ever. Yet you do. And with protection? Who the hell is this? Relax. Just here to make sure Aaron leaves in one piece. You don't get it. If Angie finds out, I'll end up in the bay. A hole in my face. Cement shoes on hands and feet. Demir. Nagyon you're the best stresszel a Ripper faszi. in this part of Dogtown. Angie won't touch you. Just help me with the chip, please. You gotta. Oh. Fuck! Szedd ki és ne God üvölts. fucking damn it. Fine. We do it quick. Chair, let's go. Ezt már szeretem. No, V, mondjad. listen. Need to be sure I'll wake up after this. Can you wait here? Please? Hát, I guess. Addig átmegyünk kerekesszékbe. Valamivel később azt mondja, azt már süt a nap. There. Finished. The blockade is inactive. Kid will wake up soon. De igen, nem az volt, hogy kiveszed, haver? Chip's just inactive. You were gonna remove it. True, but Chip's buried in the inner ear. You'd have to get invasive. Receptor muting's safer, less risky. Chip's dead. Aaron will recover quickly. Good work, Demir. fuck. Na, Look, Angie, you know how Pikik it goes. vagytok. They come in, guns, fists ready. Demir, What was you I can to fuck off do? for now. We'll talk later. na te ki vagy? Te lennél Angie? There he is. Our little Aaron. Wonder what he's dreaming about. Apparently used his brain for once. Didn't come alone. So, we gonna have a problem? Nem Like feltétlen. to solve problems, not cause them. Same. Pragmatism. Like it. Like others to like it. Now, got any idea who you're protecting? Egy A boxolóta. boxer you're out to ruin. End his career. Aaron built what he has on our eddies. He owes us. Fights thanks to us. Before that, he did other things. Hát gondolom Aaron a ti was our bandátok. heavy. Good at it too. Hát ezt akartam mondani. Busted debtors' legs, set house fires. It's who he is. But wild violence like that needs honing.
nurturing. So we invested in implants, training. Aaron owes us. We just want him to pay off his debt. Need him to throw the Vince fight, that's it. And we'll be even. Igen, ez lenne Fight élete of his meccse. life, it's supposed to be. And you want him to take a dive. Aaron's mixed it up a dozen times till now. Most of his fights were fixed. It's nothing unusual. What'll you do? Just flip the switch, watch him flop? I mean, the blocker. Never used it. He always went down on his own, when we asked. Igen. It's worked out well for him. Good for you, too. Magától csinálta mindezt? We'll make sure Aaron goes down. You'll net 10% of the winnings. 20. Delivered on a project that was doomed to fail once. Saved my boss's sorry ass. Douche offered me a 10-point bonus. Asked him point blank if his career wasn't worth more. Your point being? My point being 20%. Hardball Merc. Fine. 20's yours. Na. I'll get word to the scabs to let you pass. My word's good here. Jó, hát akkor magának köszönheti. Aaron's Ha not your magától problem csinált, anymore. We'll take it from here. You should magának go. csinált mindent, akkor egye meg, amit főzött. Na, Mizuechi. Just go. Quick and quiet. I've enough troubles without you complicating them too. Jó van. Szoszi. Szasztok, Get out srácok. of here before I take you out. Én már átlopakodtam rajtuk. Nem kellett használni ezt. Valahol kéne. Jó, hát nyilván nem segítettünk neki. You don't belong here, friend. Hé. Hé. Túlétet nem kapcsoltátok ki, fiúk. Szóval nem segítettünk neki, de hát igazából megérdemli. Ha tényleg magától dobott el mindent, akkor ez engem nem érdekel. Heavy Hearts, az épület egy hatalmas piramis, el sem tudod téveszteni, szükséged lesz a lift kódjára is, 2589. Alex próbálkozott néhány kontakttal, mind becsődölt az egyik tiszt, aki kinyitott volna nekünk egy hátsó ajtót, hirtelen felszívódott, valószínűleg már a föld alatt vagy a tenger fenéken alukál volt. Nekem is egy kontaktom, aki tudhatott volna kintről segíteni, de az a fasz eltűnt a földszínéről, és sajnos abban nagyon jó. Jó, hát akkor menjünk, nézzük meg, hogy a mi kontaktunk, Mr. Hands tud-e segíteni. Megmondom őszintén, eddig mindig úgy voltam vele, hogy megmentem Aaron, de most úgy voltam vele, hogy egye meg, amit főzött. Ó, itt egy airdrop. Akkor azt megnézzük. Én akarom próbálni a kardozós témát. Hoppá! Full halálos iramban, itt lemegyünk a lépcsőn. Beköszönünk itt a bárgesznek. Kapja a kivégzést. Kicsit várunk, hogy a heal elősítőnünk visszatöltsön. Aztán folytatjuk. Na, hol vagy, öcsém? Kettőnk közül csak egy valaki fog meghalni. Hol vagy? Itt. Hallgass. Na hát ezek kapták.
Katona build, ez nagyon jó. Kapjuk itt a Shinobi pontokat is. Hú, a Shinobiról eszembe jut a Sekiro. Ezzel is kéne játszani. Majd egyszer. Itt a lilákat összeszedjük. Na, ezek mi? Használt implantok. Oh. Jó. Rendes gyors hekkelés összetevő. Biotech Legendary Cyberdeck, az viszont érdekes lehet. Harci gyors hekkelés, időtartamára, gyors hekkelés folyamatos sebzésére, monoszál sebzés, túlhúzás. Ez inkább ilyen nagyon, ahogy látom, nagyon ilyen netrunner cyberdeck, úgyhogy anyagolni fogjuk. Viszont itt lehet tördelni dolgokat. Jó, ruha van még, azt le tudjuk rakni a stashünkbe. Inni. És már is csak 20 kilónál vagyunk. Na. Hát akkor találkozunk végre Mr. Handsel. Sose láttuk még az arcát, mindig csak a keze látszódik a holó hívásokon, úgyhogy végre találkozunk vele. Face to face. Mano y mano. Beköszönünk neki. Ugye a Piramis klubba, Heavy Heartsba. Jézusom, milyen forgalom van itt. Oly körforgalmak. Na, ezzel az autóval itt viszont abszolút meg lehet állni. Beilleszkedik egy ilyen fancy klubba. Gyorsan lőttem egy screenshotot, lehet, hogy jó lesz thumbnailnek. Hey, you there! Szevasz, This mi is a van? nice place, so play nice, hear me? Got our eyes everywhere. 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 Nagyon komoly hangja van. Na, beszélgessünk akkor Mr. Handsel egy kicsit. Szóval 2589 volt akkor. Biztonsági intézkedések. Jó van. 2589. Na. Privát helyiségek. Na nézzük ki is és mi is pontosan ez a Mr. Hands. Now, I see. And what is it your mother can't help you with? No, not to worry. I'll find him the moment I get home. Can that be our deal? Gyerekével beszélget. You've my word, Sugar Bear. Yeah, I love you too. Bye-bye now. De furcsa Mr. Hanset ilyen kontextusban beszélgetni, hallani. Ah, if it isn't V. V, my favorite merc. Splendid. What you completed for me significantly shifted the playing field vis-a-vis Hansen. Excellent work. Precisely Milyen as menő requested. bajsza van. Come on, Hans. Flattery, really? Seems a little beneath you. An overused tactic. Agreed. Unnecessary. No, V, this is strictly business. For those who do their work well, praise is a mere restating of the facts. Na, hát ez nagyon komoly vagy. Na jó van. Maybe one thing I Szemben. didn't expect. To see the man behind the hollow curtain. The elusive Mr. Hands in the flesh. Not only did you rescue those clowns in blue, you also managed to eliminate Dodger. Calm, Ja, igen, collected, mert and elütötte professional. Bravo. Elütötte őt You a have két proven és to be a megtámadta. person I can trust.
Hence my decision to drop the veil and meet in person. A rare occurrence, I assure you. Were I to have more virtuosos like you, I wager I'd have more than Dogtown in my grasp. Dogtown, Pacifica, then I'd line up the rest, snort, and it'd be done. Hát jó. Miért is vagyok itt? Segítsél már, more. Working with bona fide professionals, positively a treat. Jó van, fejezd már be itt a nyalakodást. Gigs you had me do. How will they solve your Hansen sitch? Take a boxer. He can't knock out his opponent. What then? He goes to work on the body. Once his adversary's stamina wanes, he looks for his opening, connects fists with jaw. Még mindig nem értem, de... I know it may not seem all that clear from where you stand, but the gigs you have completed will allow me to audaciously shift some of the pawns and figures on the chessboard that is Dogtown. Checkmate is but a few moves away. Igen, ki akarod kergetni Hansen? For Dogtown with no Hansen at the helm. Hansen wields much power, greedily so. He's also clever. These traits I tolerate, even value, when occurring in isolation. But all at once? No. Especially not in one who grips an entire district in the palm of his hand. It makes business trying. Interest you in some tea? It's my own blend. Hogyne. Sure, why not? So, how did this combat zone become Dogtown? Do you know? Nem igazán. Heard this and that. Something to do with the war? 2069. Colonel Hansen led an operation colorfully called Midnight Storm. The objective? To occupy this combat zone and establish an NUSA staging ground in Night City. Soon after, the sides agreed to a ceasefire. Hansen's force was left to fend for itself. Headquarters, the public, everyone feigned ignorance, pretending Hansen and company were never here. But our good colonel decided to put down roots. He declared this combat zone an NUSA territory. In our terms, he carved out an enclave for himself and went from soldier to arms dealer overnight. Érdekes. Marooned he was. 2 weeks for a bullet to reach his brain, everyone thought. But his brain remained intact, and he became a force to be reckoned with. A man whose existence is a threat to many is a dangerous man indeed. Hát igen. Igen. Ahogy Vi is mondja, politika. Let's table politics for now, huh? Go straight to biz. Business. Of course. Na, juttas be a kis buliba. The Black Sapphire. Hansen's stronghold, guarded by elite soldiers. Military quarters are situated on lower levels, while top floors are a decadent haven for the ultra-rich. The building's blueprint was not easily procured, I should say. Hansen guards his hotel secrets as if they were an embarrassing rectal itch. But, given a will, ways are usually found. You help a client of mine, they reciprocate, and I gain latitude. Quid pro quo in full effect. Jó van, ez még mindig politikának hangzik, úgyhogy befejezhetnénk. Yours. I'll even throw in vulnerabilities to watch for, a token of my appreciation. And, though this goes without saying, the data, its source, are completely secure. No one knows you have it. Data leaks, or lack thereof, are the difference between myself and, say, the late Mr. Deshawn. The Shard, Black Sapphire info and blueprints, all nooks and crannies.
I trust it's all you need to waltz in and perform your planned pirouettes. Yet a word of caution. Even fully prepared, you'll be marching into a pit full of vipers. Watch your step. Thanks, Hans. Hát köszönjük. I only hope this won't mark the end of our collaboration. Truth be told, a few new assignments seem imminent. Let me guess. More local politico gaming? Activity is abundant in Dogtown, and behind closed doors, plots and schemes. Ezen már nem Should újjon. change ever occur, as it inevitably must, someone really ought to pave the way for a smooth transition. Hát jó. Be looking forward to Akkor those new majd, gigs then. majd You nyomatjuk. will hear from me soon. This I guarantee you. Hát köszi. And V, whatever happens at the Black Sapphire, make sure you come back alive. Jól van. You're going where local and international politics. Hallgass már a politikáról, könyörgöm. Both. Make sure to plant my feet firmly then. Later, Hans. Kinyitod ezt a szart. Kösz. Na, akkor szereztünk némi információt. Némi információ morzsákat, ami segíthet majd. Ezt majd Reednek el is kell mesélni, hogy ellenben velük én nem ütköztem falba. Jaj, de világos van. Na. Akkor meséljük el Reednek mi a helyzet. Reed, got the data shard from Hans. Our golden ticket into the Black Sapphire. Perfect. Send it through. No worries. This connection's secure. Catch. It's on its way. Akkor már megy is. Reception complete. I'll pass it on to Alex. And as soon as you're ready, join us at the Moth. If I'm not there when you arrive, just wait. Till then. Akkor irány a Moylep bár. Csodálom egyébként, hogy ezt nem fordították le. Nem értem, tehát például a slidert lefordították, ami becenév csúszkának. De a bároknak a nevét, mint Heavy Heart, vagy Moth nem, de cserébe a Black Sapphire-t, fekete zafírra, na azt igen. Én abszolút nem értettem a logikát amúgy. Általában ezért nem játszok magyar felirattal játékokat. Abszolút logikátlan csomószor a fordítás, és igazából azt kell, hogy mondjam, hogy ebben a játékban úgy kifejezetten rossznak tűnik a fordítás, úgyhogy... Na de mielőtt találkozunk Reeddel, előleg úgyis itt van egy tech doki. Abba azt kezdtem bele még a érenes küldetésnél, hogy most már, hogy nincs több boxmatchünk, lecserélhetjük a gorilla karokat. Lecserélhetjük a gorilla karokat. Sáskapengékre, Mantis Blades-re, legalábbis. Így, hogy most már kardozunk meg ilyenek. Ebben benne lennék. És mivel ez damage-el, ezért ezt fel is fejlesztjük. Ahogy né. Nézzük, mit tudunk még. Páncélt is felfejlesztjük. Amennyire csak engedi a játék. Tökéletes. Ezt is. Úgy né. Illetve a másik. Ezt is fel kéne fejleszteni. Illetve... Illetve ezt is, ez is sebez. Úgyhogy amik sebeznek, azokat fel kéne fejleszteni. Úgyhogy... Jó. Fejlesszük fel a lábat is, miért ne? Na, csak hogy nagyjából jók is vagyunk így a
Jaj, kiberverekkel. Na, nézzük csak ezeket a... Azaz, de menő. Adom. Akkor ehhez szükség lenne majd a... erre itt. Ugró támadás a sárgék pengével mostantól megbénítja és csonkítás esélyét. Igen, arra szükségünk lesz. Jaj, közben tudunk itt szintet is lépni. Ezek mik vannak még itt? Megtanítás, kábítás, vakítás, vérzés hatás alatt álló ellenségek jobban ki vannak téve a kivégzéseknek. Igen. Kivégzési távolság, na az viszont jó cucc. Kéne gyűjteni majd még egy erekje pontot. Ajaj. Johnny mindjárt beköszön, úgy látom. Oh boy. Szó szerint beestünk a helyre. Come on. It's fine. I'm all right. Hoppá. Hát nekem nem úgy tűnik, hogy jól vagy. Egyre szarabbul vagyunk amúgy. Egyre durvábbak ezek a kis megőrülések. Sit down. How can I help? Really? Starting to get used to it. This the relic? Hosszú Long story, történet. but yeah. It's pulling a hostile takeover of my brain. You experience them often? These attacks? Hát egyre gyakoribb. Don't really keep count, but never know if the next one won't be my last. Wow, rough. No shit. That's breathing down my neck, always. I know what that feels like. Hát, kétlem, hogy tudod, de nem ezt mondjuk, ez bunkó lenne. Élő halottnak Being a lenne. dead man walking? Exactly. I never talked about this, you know. I should be saying they tried to kill me, but sometimes it feels like they actually succeeded. So I'm talking to a ghost. Ambush. Attempt on my life 7 years back. Yeah, you said. What exactly happened there, Reed? I landed in the ICU, while I waited for some Arasaka goon to come finish me off. I was betrayed by our people, the FIA. I say Nem vagyok betrayed, meglepve. but I was sold out. Part of a deal. A peace offering. My head on a silver platter. All for a ceasefire. Peace comes at a price. Someone's always got to pay it. Hát, igen, ez ilyen. Come on, I want to show you something. Miért dolgozol még mindig nekik akkor? Hang on. They set you up. Yet here you are working for him again. Even deep wounds stop hurting eventually. Scar over. A few years on, they're just an itch. Hát nem tudom. Let's go. Én nem tudtam volna ilyen könnyen megbocsátani nekik. De hát, én nem te vagyok, úgyhogy... Let's write down. Where we Okay. headed? On a little trip down memory lane to see some old junk. Hát jó, akkor menjünk. Elfogadta a szkennelést, úgyhogy... Hogy én nyomjam a gombot, jó. I
still Irány a can't believe kazánszoba. Alex decided the best place for a bar was right over our old safe house. She's always had a twisted Oh. sense of humor. Itt volt a Where's she at? búvóhelyetek? Downstairs? She's finishing up recon in town. We should make ourselves at home till she gets back. Hát jó. Elképesztő, hogy néz ki még így sötétben, és Dark for 7 years, ezekkel a this place. vörös fényekkel. Let's brighten things up again. Hát kapcsolt fel. De durva. Na? The end of any war is never pretty. Both sides race to tie up loose ends. Úgy látom, hogy mély beszélgetés következik. A car bomb blew up one of my crew. Another was poisoned. A third got shot in the back of the head while buying a pack of smokes. A couple others just vanished without a trace. Jól látom, az ütős módszer itt is Every night működik. we waited for Arasaka agents to come finish us off. I had to make a choice. I chose to dig our heels in. I thought we still had a fighting chance. Hát figyelj. Mindenki követel It was hibákat. bold. It was stupid. A mix of both. Maybe I just didn't know how to walk away. Let it rest. Or maybe I don't know how to lose. Szerintem valakiben, vagy mindenkiben van egy Either kicsi way, ilyen. we managed to save a few more agents. The price for that was yours truly. Hát igen, akárhogy kerüljük itt a forrókását, azért igencsak el Say we lettél won, árulva. but sounds like they stabbed you in the back, plain and simple. Saving many of my people in the process. You play grown-up games, you face grown-up consequences. Money. Jogos, oké. Not of everyone. It was Songbird they asked to pull the trigger. Micsoda? Wait, Yeah. Mi? probably had Csak no ez lehet. choice. Did, didn't. It's irrelevant now. What happened, happened. I was leaving the city, heading home. Songbird was still here. In this very room, in fact. He was guiding me on comms. Led me straight into a trap. Neutralizing me. Her last assignment in Night City. Jézusom. Then she got a ticket home. Megmondom őszintén, egyre kevésbé akarok ezeknek dolgozni. És mégis próbálod megmenteni. And you're now trying to save her. Why? Because it's the right thing to do. Yes. I had plenty of time to examine this Yeah, under a microscope. Under focus, some things sharpen, others blur. But there comes a point when you just cut through the bullshit and see what's in front of you. Elhiszem, de akkor is azért ez beteg. Vagy te nem így gondolod? Songbird is still my people, and nothing can change that. Fuck, Reed. Now Myers is a whole nother story. But Songbird, no. I got nothing against her. So why Myers? I miss anything? Hát elég egyértelmű, hogy reminiscent. miért Myers. V egy kicsit So lassú. good. Let's get this show going. I checked up on Slider's contention. Fucking had it right, it turns out. Na, I dove into old mission files wherever Somi was involved. They were buried deep, near impossible to annyira access, durva, hogy még even with my clearance. a Each and every one. The pólóján black is látszik, all hogy nincs kivasalva, authorizations, meg ilyenek. mission Annyira orders, betegül néz ki a personally játék. signed by one person, Rosalind Myers. Wouldn't want to be in her shoes if that shit floats to Elnézést the a kis top. intermedzóért. The NUS is a small country Folytatni governed by a fogjuk. woman with highly ambitious goals. Sometimes those ambitions went out over reason. But that's not something we need to pour over now. Alex, what do you have for us? Még itt végig hallgatjuk a tervet, aztán úgyis véget akartam vetni ennek a We'll résznek. plan in a sec. Say, V, like playing fancy dress up? Hogy a viharban ne szeretnék? Hogy a Of viharban? course. Who doesn't? Then you'll like what I whipped up. Na,
Managed to learn that some pop megastar is gonna grace the party with a show. Guest list? Expect everybody who's anybody. That includes you. Gonna don fancy outfits and rub shoulders with VIPs. Be warned though, fancy doesn't mean easy. Ready for Jó. the deets, V? Persze, Let me nyomod. hear him. Nyomasd. Black Sapphire, the most heavily guarded place in Dogtown. Doesn't mean security's airtight though. V, you're gonna enter through a flooded tunnel system. Got a top-of-the-line diving suit, ought to fit you snug as a Ó, glove. búvárszerkó. Water's maybe a little super toxic. So yeah, be careful. Annyi baj legyen, és Reed, hogy What jut about be? Reed? Was just about to mention, he'll be there too, of course. Already know what the hotel looks like. Really, really hard to miss. Hát, igen. Flooded tunnels here. That's your way inside. Now focus. You'll reach a terminal at the end, jack in and breach the cams, giving Reed his window to slip into the building. You'll take different elevators up, here. Saul will open a passage to his side. Before you ask, yeah, it's the only way. Area could be heavily guarded, so you'll have to be on your tippy toes. Couldn't Okay. get clean intel, so you'll just have to be creative. Improvise. You're gonna meet here. Megoldjuk, Soon as you megoldjuk. meet up, you'll doll up like it's prom night and go to the ball. That's where you'll rendezvous with Songbird. All clear? Jézusom, ne. Azt mondja, csalogánya. Világos, igen. Preem. Okay, let's talk gear. Na, ezt már Take your szeretem. time. Grab anything you think might be useful. A surprise awaits you in the box. Kirámolom itt a helyet. Abszolút szétlopjuk itt az egészet. Ó, na ez viszont érdekes lehetne, Driver Netwatch, Kiberdek. Taktikai búváruha, na és nézzük a dobozt. Azt mondja, hogy ebben meglepi van. Ó, de menő. This your iron? Sure is. Her Majesty's been itching to return to active duty. It'd be an honor. Adom. That reminds me. Hans, what did he want in return for the favor he did us? Igen, meg akarja Hans élni is egy... the mind of a corpo. War's like a biz to him. Runs it that way. He pits everyone against each other. By the time they realize they're all fighting on his behalf, it'll be too late. Politics. It's the same shit wherever you go. Pontosan. You know, if not for you, we'd have no way of getting into the Black Sapphire reaching Songbird. It's good to have you on our side. I mean that, V. Örülök neki. We set? I believe we are. I'll hang back a while, and then meet you there. Oké. Na, akkor ez egy tökéletes befejezés lesz így kezdésnek. Következő részben megyünk búvárkodni. Alig várom. Úgyhogy legközelebb innen fogjuk folytatni. Ha tetszett a videó, akkor iratkozz fel, dobj egy lájkot, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!